Sziasztok! Ebben a videóban egy újabb egyparancsos szerkezetet fogok nektek mutatni. Sokáig gondolkodtam a címen, végül az lett, hogy mob megszállás. Hát végül is valami olyasmiről van szó. Az a lényeg, hogy bármilyen entitás fölött át tudjuk venni az irányítást. Kellni fog egy command block, give Minecraft command block, így. Ebbe kell belemásolni majd a kódot, amit le lehet tölteni, leírásban a link. Aztán aktiváljuk a command blockot, és akkor létrehoz egy ilyen gyönyörűséget. A piros gomb az ugyancsak, mint múltkor, az a törlés. Na, mondjuk én most creeper akarok lenni, úgyhogy lerakok egy creepert. A parancsok között van egy olyan, ami kikapcsolja a mesterséges intelligenciát, úgyhogy ez így most állni fog. Úgy tudunk beleköltözni valamibe, hogy odállunk hozzá, nagyon közel, és megnyomjuk a shiftet. Még közelebb, így. És akkor most creeperként mozoghatok. Felrobbantani nem tudom magam, azt most nem csináltam meg, ugye egy másik szerkezetnél már egyszer ezt megcsináltam. Itt most csak így mozogni lehet, de tényleg bármibe bele lehet költözni. Ja igen, és kiszállni pedig ugyanúgy a shift-tel tudok. Tehát hogyha még egyszer mondjam a shift-et, akkor kiszállok. Lehetek tehén is. Jaj, de rossz, én meg a shift izét, a egeret nyomogattam, azt leraktam két gyereket. Tényleg a gyerekekbe is be tudok költözni, bármilyen entitásba. Még a... úristen, az hogy mozog. Még akár a kép keretekbe is, a képekbe is, a tárgyakba is. Bár azoknak nem sok értelme van. Mondjuk kidobom ezt a tárgyat, csak az, hogy föl fogom venni, úgyhogy kell egy olyan parancs, hogy... Pickup delay az. És ezt jó nagyra állítom, és akkor én nem fogom fölvenni a tárgyat, illetve csak nagyon sokára venném föl. Menjünk a shiftet, úgy bele tudok költözni, és akkor most egy tojás vagyok. Akár még denevér is lehetek, az például nagyon poén. Fog egy denevér. Nem repdes, meg ki van kapcsolva az AI. És egy pillanatra bekapcsolom vajon, akkor jó lesz. Mert azért úgy sokkal jobban néz ki, hogyha csapdos. Ja, oké, nulla. Hát nem, sajnos. Úgy, hopp, és ott megállt is most repül, ez az. És akkor beleköltözök. És akkor egy repdesek, mint egy denevér. Szerintem a denevér azt tud repülni, a többinél... lehagytam. A többinél, olyan mob, ami nem tud repülni, annál így... De ez így nem megy utánunk a levegőbe, sajnos. Mi voltam még érdekesebb? Egyébként eredetileg ezt a szerkezetet a stream előtt dobtam össze, és most megcsináltam egy parancsosnak. Például, vagy az Endermine. Ilyen kis féregnek lenni is egészen érdekes élmény. Igen, azért váltott át a tehénre, mert túl közel mentem hozzá. Ezt most tudok visszaváltani. Egy. Ugyanis ugye a legközelebbi, na, ez megint sikerült, a legközelebbi entitás teleportálja hozzám. Hát igen, az a szerkezetnek a lényege, de szerintem erre mindenki rájött, aki egy kicsit command blokkozott már, hogy ha megnyom a shiftet, akkor láthatatlanná válok. Az entitást, ami meg a legközelebb van hozzám, az folyamatosan hozzám teleportálja. És akkor így olyan, mint hogyha tehén lennék, valójában ott vagyok, csak nem vagyok látható. 1.9-re csináltam, de ez látszik is a videó címében. Most 1.9-ben bejött ez a lögdösődés. Van egy ilyen csapat egyébként fölvéve. Teams... Egy ilyen Loki, ugyanis ennek a csapatnak az a lényege, hogy ne lökjük egymást az entitásokkal. Hát megmutatom, milyen az, hogyha nem vagyunk hozzáadva a csapathoz. Options, Loki. Ez a collision rule, és always-ra állítom. És itt csúszok folyamatosan, azért mert engem ellök a tehén, egy kicsit arrébb csúszok, és aztán után teleportálja a tehenet. És akkor ilyen csúszós effekt van. Úgyhogy ez még egy fontos
fontos része ennek a szerkezetnek. A másik, hogy ne lássam magam, van egy másik ilyen fontos elem ennek a csapatnak, az a See Friends Visibles, ezt is be kell kapcsolni, mert alapból ez így ki van kapcsol, nem, alapból true, igen, és akkor ott halványan látom magam ilyenkor, de hogyha ezt false-ra állítom, akkor magamat se látom. Ja igen, egyébként megvan csinálom, most megint lököm a tehenet, ugye, hogyha kiszállok belőle, akkor visszakapcsolja ezt a, tehát kivegyen a csapatból. A törlés az azért ennyi parancs, mert nem csak egy egyszerű fill van, hogy tűnjön el innen a szerkezet, hanem a szkórokat és a csapatot is kitörli. Hát olyan teljes törlés. Én nem megyek végig egyesével a parancsokon, nem csak így, nagy vonalakban, de azért nem magyarázom el részletesen. Ez mindenkit, akinek ez a mob szkórja egy, legalább egy, azt a Loki csapatban rak. Ez a mob score akkor lesz egy, hogyha megnyom a shiftet, amikor láthatatlanná válok. Tehát van egy score, ami azt tárolja, hogy most én irányítok egy mobot vagy nem, az a neve, hogy mob. Ha ez be van kapcsolva, akkor legyek ebben a csapatban, hogy ne lögdössem az entitást, ugye ahogy mutattam. Aztán ez kapcsolja ki minden entitásnak a mesterséges intelligenciát. Ott volt egy ilyen, hogy sebezhetetlen legyen. Ez azért fontos, ja, mindig shiftet akarok nyomni. Ez azért fontos, mert így ugrásoknál így beleteleportálja a mobot a blokkba és sérül. Így most nem látszódik semmi, de ha az ott nem lenne, akkor minden is ugrásnál sérülne a mob. Aztán ez az a parancs, ami folyamatosan hozzám teleportál a legközelebbi entitást. Természetesen, ha ez a mob score, ez egy. Itt van az a parancs, hogy váljak láthatatlanná, hogyha... Bár ez elég hülyén van most megfogalmazva. Aha. Lefut... Az entitással futtatom le, hogy engem csináljon láthatatlanná. Ez most egy kicsit bugyután van megcsinálva. Elég lenne csak annyi, hogy ugye effekt, és akkor az, akinek egy a mob szkorja. Hát most már így hagyom. Ez onnan jött, hogy eredetileg más logikával volt a szerkezet, és onnan maradt meg. De ez nem ront rajta semmit, tehát hogy csak annyit kell csinálni, hogy ezt a részt itt ki kell törölni, ez itt fölösleges, nem kell execute-ba rakni. Ez a parancs azt csinálja, hogyha múlik az effekt, akkor levegye rólunk ezt a mob score-t. Ez azért nagyon fontos, mert ha belebújok egy tehénbe, tehát most így a shift-en ki tudom ezt kapcsolni. De mutattam, hogy ugye ezzel a... Na, már sikerül beleköltözni. Ha így repülök, akkor is ki tudok bele költözni, akkor is múljon el ez a score. Állítsa vissza nullára. Mert ha egyen marad, ezt nem figyeli, akkor hogyha így oda sétálok egy mobhoz, miután repültem, akkor hozzám teleportálja. Úgyhogy ennek ez a lényege. Azt itt van egy pár parancs, ami azt kezeli, hogyha Google-a kell, föl van véve még egy score, illetve kettő is, ami a Google-ást nézi. De azok egy kicsit összetettebbek, azokat szerintem inkább egy külön videóban mutatnám be, hogy működik ez a Google-os rész. Úgyis az a lényeg, hogy nyomhatom a Google-ást, ameddig csak akarom, de csak akkor fog aktiválódni ez a dolog, hogyha elengedem. Ha fölengedem a gombot. Most is nyomva tartom, de ha elengedem, akkor aktivál. És azért kell ez két score, hogy ne legyenek ilyen villogások, hogy ki bekapcsol, meg... Hát leginkább ez, hogyha ki bekapcsol. Emiatt kell ez a két score. Hát talán egyszer elmagyarázom annak is a logikáját, de nem akarom ezzel húzni ezt a videót. Itt már ugye értelmesen van megfogalmazva, hogyha null ez a mob score, amit mondtam, akkor vegye le láthatatlanságot. Igazából, ha megnéztétek, csak egy másodpercre állítja a mob. Hát igen, ott úgy van megfogalmazva, tehát hogy mindig csak egy másodpercre kapjuk ezt az effektet, viszont ha ez nincs itt, ez a parancs, akkor még kiszállás után egy másodpercig, mivel láthatatlanok vagyunk, az egy kicsit hülyén néz ki, úgyhogy ezt azért raktam bele, hogy ilyen azonnal láthatóvá váljak. Tehát egy fokkal jobban néz ki. És ugye a másik, hogy kirúgjon a csapatból, hogyha már ki van kapcsolva, hogy újra lögdöshessem az állatokat. És akkor ugye a fönti sor pedig a törlés, ott
kitöröljük a két score-t, nem három score-t, a csapatot, és akkor a végén a feel. Ja igen, a felhasználási javaslatok. Mondjuk ezt lehet, hogy előbb kellett volna mondanom, nem biztos, hogy mindenki eljut idáig. Csak azok, akiket érdekel a restore része. Például kalandpályán, hogyha ilyen szobrokat akarok lerakni, mármint nem tudom, hát szobrokat igen, hogy valahol álljon egy creeper, akkor ugye lehet szórakozni a parancsal, meg hogy merre nézzen, hogy ott legyen a redstone blokkon is, pontosan arra nézzen. Ugye egy fokkal egyszerűbb ezt bemásolni, oda sétálni a creeperrel, pontosan ott megállni, arra nézni, aztán kiszállni belőle, és tök jó, kész van. Például ez az egyik. De a másik, hogy videókban is tök jó lehet csinálni Minecraft filmet, ahol a tehén és az ő gyerekei a főszereplők. És rendesen játékosok irányítják. Vicces ez a váltás. Meg lehetne egyébként oldani ezt az átváltást azzal, hogyha fölveszünk még egy score-t, és akkor csak azt az átot teleportálja hozzánk, aki ott volt, amikor megnyomtuk a gombot. Hát továbbfejlesztési javaslat. Én azt még kicsit túlzásnak érzem, szerintem annyit nem ér ez a szerkezet, annyit nem érdemes vele szórakozni, hogy ezt is megcsináljam. De akit érdekel a dolog, az bátran fejleszte tovább. Sőt, akár még azzal is lehetne folytatni, hogyha kiszállok egy állatból, akkor visszakapcsolja a mesterséges intelligenciát. Jó, akkor nem lehet így beállítgatni, mint ezt a creeper szobrot, de talán túlélőben egy fokkal azért jobban néz ki az, hogy utána nem marad úgy az állat. Hát akkor jó szórakozást a szerkezettel, a kézikönyv jó vagyok.